Ott a Norti is, látod? Ott a Norti. Gyere a Nortikához. Gyere. Gyere. Gyere a Nortihoz. Gyere. Gyere ide, gyere. Gyere, gyorsan, gyere. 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 Ez az, megvan. Majuka. Ügyes volt. Norti, maradj már nyugton. Majuka, mi van ott neked? Majuka? Maja? Majuka, itt van anya. Itt van anya. Megszerezted? Meg. Maja, vigyázz. Hova mész? Figyelj rá, Majuka. Azt is meghozza. Megvan a krokodil is. Majuka, Majuka, nézz ide, anyára. Hol van a lámpa? Maja, Maja, nézz ide. Majuka, hol van a lámpa? Lámpa hol van? Na most nem tudod. Mondjad, hol a lámpa? Mutasd meg. Hol van a lámpa? Hol van a lámpa? Megeszlek. Pofonütlek. No, Majuka? Ott a Norti kutya is. Ott van. Ott a Vau-Vau. Kiszaladt a Vau-Vau. Igen. Kiszaladt a Vau-Vau. Igen. Igen. Hol a lámpa? Hol a lámpa? Nem mutatod meg? Nem. Hoppá, hoppá. Csúszik a parketta?